Az időben 129 településen olvassák fel egy közös kiáltványnak a szövegét a történelmi régiókért. A következőben ennek a kiáltványnak a szövegét fogom felolvasni én is. Erdélyi kiáltvány a történelmi régiókért. A kétharmados parlamenti többséggel bíró román kormány azt tervezi, hogy átszervezi az ország közigazgatását és a jelenlegi fejlesztési régiókból kiindulva 8 életidegen tartományra osztja fel Románián. Az eljárás ismerős. Bukarestben íróasztal mellett eldöntik, hogy Erdély belső régióinak határai hol húzódnak, majd a nyakunkra ültetnek egy-egy kiskirályt vagy vörös várot. Nem hagyhatjuk. Ki kell mondanunk, a Kárpát-medence tűrdérkertje Erdély nem Bukarest függeléke. Részei a Partium, Bánság, Máramaros, Mócvidék, Szászkirályföld, Székelyföld, Erdély népeinek közös öröksége, önálló történetiséggel bíró sajátos kultúrával, hagyománnyal és identitással rendelkező természetes régiók. Mi, erdélyi magyarok, bármiféle felülről diktált közigazgatási átalakításnak csak vesztesei lehetünk. Egy országnyi őshonos közösségnek a többszintű autonómiára vonatkozó, közel negyed százada következetesen kinyilvánított akaratát veszi újból semmibe a román hatalom. De a felülről kikényszerített átalakításnak vesztesei lesznek az erdélyi románok is. Nem elég, hogy befizetett adónknak csak a töredékét osztják nekünk vissza Bukarestből, és évtizedek óta Erdély tartja el Romániát? És mit kaptunk érte cserébe? Alig több, mint 50 kilométer autópályát, szétvert egészségügyet, és lezüllesztett oktatást. Mérhetetlen az államigazgatás egészét behálózó korrupciót. Európa helyett Balkánt. Erdély helye a 21. századi Európában van. Azt akarjuk, hogy megkérdezésünk nélkül soha többé senki ne dönthessen azokról a különböző határokról, amelyek között élünk és élni fogunk. Autonómiát akarunk. Azt akarjuk, hogy a saját sorsunkról mi dönthessünk. Legyenek nagyvárosai sajátos jogállású többnyelvű metropoliszok. Legyen hivatalosan is Kolozsvár Erdély fővárosa. Legyen Székelyföld egységes, autonóm közigazgatási régió.
gyerekeink és unokáink jövőjét nem adjuk. Együtt erősek vagyunk, és velünk az igazság. Köszönjük szépen, hogy itt voltak, hogy velünk tartottak. Kívánunk egy szép estét és egy szebb jövőt mindannyiunk számára.